Gyerünk babettázni! Na szatmaz! Remélem beérik a barack, mire visszajövök. Hajrá babetta! Köszönöm mindenkinek, hogy eljöttetek. Na, induláskor, jó reggel! Sziasztok! Hát van ostor! Ritti! Mi a tünet? Hogy nagyon hügyön szalad, ahogy hívják, és kidobta a azt a tárcsát. Lehet azt közelebb állítani? Múkodj! A bűvös villámmal. A Mohácsi vész, beköszönt. Jó lesz? 26-a reggel Mohácsról Dudás Gáborékkal indulunk. Na, tegnap nem is! Már ma ha át tudunk menni udvarnál Horvátországba. Egedűs Sanyi Lipóról elkísér bennünket, eszék utánig vagyunk. Köszi! Szia, vigyázz magadra! 62 kilométerre van Okucsáni mellett egy 20 eurós szállás. Nem sok időnk van, de megpróbálnánk arra felé menni, ha találunk útközben valami bebújós helyet. Én szerintem ez valamikor valamilyen vendéglátó helyiségnek készülhetett ez. Vagy szállásnak. Sok szoba van, meg sok szoba. Igen. Körbemotoroztam, megnéztem. 96, 97, I4, S4, bázis, itt volt magyar tábor. Akkor ez magyar tábor volt. Ez egy magyar tábor. Az igen. Akkor itt voltál te? Itt voltam, 96-tól. Azt a mindent. Na bosnyák határon átjöttünk nagyon ügyesen. Be-Bosznia. És most rájöttünk, hogy le kell szedni, és egyik feladó megadta magát, lerepült. Ott Még van, a vas is kiszállt belőle. Ennyire még jó, hogy nem törte a láb, várjál. Vagyok akadva. 30 kilométer, több mint 30 kilométert eljöttünk. Azt a rohadt életbe. Idefelé ott kajáltunk. Egy órával ezelőtt. Érdekes, hogy a tetőből jön ki a torony. Itt mentünk el arra francba 30 kilométert. Oh! Boszniában itt annyi kis traktor van, ilyen régi traktorok. Minden 10. házban van egy traktor. Eljött a pillanat. Be kell rakjam a váltókart, hogy legyen egyes fokozatom. Jó, kijátszottam magam. Na, ennyi volt. Teljes gát. Azt írta, hogy Biás 22 kilométer. Azok a szép kinövések ottan. Akkor egy alagút valahol. Szevasztok, olaszok! Restaurant? Restaurant, panzió? Hvala lepo! Viszlát! Ez az? Aha. Jó van, bocsánat már, nem vettem fel. Úgy néz ki, hogy bemutálozunk 25 euró. Jó reggelt, jó reggelt! Úgy gondoltam, egy kicsit
fogaskereket cserélek. Azt ebből az lett, hogy hogy bemutatót is lehet tartani akár. Bihács előtt vagyunk. Jó, minden jó. Minden jó. Zsoltikám még alszik. Én meg rohancsolok. De hogy megálltunk egy pillanat alatt, akkor láttuk, hogy ennek annyi. Akkor váltókart föl kell rakni. Jó, átpakoltam most a cumókámat. Hálózsák elkerült hátra. A táskám idejött. Még azt sem tudom, hogy honnan... Aláfeküdő oda ment. Szóval most egész könnyű lett a motorom. Ez a baj. Mind a kettő ilyen. Elfelejtették odaírni, hogy hány 100%-os traktor. Horvátországban vagyunk újra, azt a kurva. Azt a rohadt élet. Ugye, hogy? Na, akkor a depek szerelés után. Hajrá! Már csak Babetta Adria túra, vagy mi? Századja és század! Ha-ha! Hí! Hello! Már látszik a tenger, egy képen van a helyzetünkkel, de még lesz egy, ott van, hát cserélhessük is ki. Állj az egész! Mi van, miért álltál meg? Miért álltál meg? Na, mi nem mész? Ja, mert ott van az első kanyar megállnak. Könnyű összerállni. Azt én is, megláttam én is, kész, mondom, ennyi volt. Csere-bere. Nem kell cserélni, hanem föl kell tenni a sebváltókat. Hát egyesbe. Zsolti is. A egyesbe. És elmegyünk kettesbe, egyesbe. Ilyenkor mindig úgy érzem, hogy a feladatunk az az, hogy ezt a nehéz utánfutót elhúzzuk Marokkóig. Azért már. Lubic. Ezt? Ezzel? Igen! Ezt ezzel! Woohoo! Yes! Már csak? Úristen, mennyi van rajta! És még lesz még valahol. Itt járt a Babetta Adria túra! Yes! Haha, gyerekek! Muszáj elsütnem ezt a poént, hogyha ez a városi szenny, az meg a víz. Az meg a Babetta. De jó, fotóztatok. Mondják, hogy fotóztak 6 óra hosszával ezelőtt. De Pritvicen? Ja. Pritvicen. Ah, ott még 6 órával ezelőtt Pritvicen voltunk, és ott fotóztak bennünket. Most csinálunk közös fotót. Hát, kerek az élet. De szállásunk még nincsen.
Akkor a körforgalmak vannak. Már jönnek 70-80-nal benne. Az lesz a lejárónk. Azért itt azért bevállalni, hogy na menjünk 2-3 kört a körforgalomba. Az milyen már? Komplet ház van benne. Reggel kérdezi, hogy hova mész? Nem tudom, merre induljak el. Ez jó. ...29-el megyünk, 30-al. Ahogy van 29 meg 2, 31-el megyünk. Most érek körbe. Lazanya, lazanya. Srácok, egy energiaitalt elfogadtam? Már is hozom. Ez itt Velence madártávlatból. Villamosnak meg egy sínje van. Meg egy áramszedője. Gumikerekeken gurul. Hát szeretettel üdvözlök mindenkit Velencéből. És hogy még jobb legyen a kép, beletesszük a babettákat is. Hát sziasztok, ott megjött a madarunk. Hap, szebusz, szebusz. Vagyunk valahol. A kis babetta elhozott bennünket. De állat. De jó. Ezt a betyárosság. Ott vannak a babetták, ott a fal tevébe. Jó lenne ott átmenni, de ennek van folytatása is. Valaki nagyon értette az építkezést. Egy irányba megyek. Így a május 1-e. Bebújtunk ide. Nem tudom még, hogy hova. Ott néztük, hogy lehet, hogy oda jól lenne, és az jó is lett. Pálmafák alatt. Nő a babetta. Eső után köpönyeg! Úgy nézem, szakadozik a felhőzet, hát ha... Az előbb is úgy néztem. Tremónában vagyunk. Ez pedig itt a recepció. Ez a recepciós tényállás. Fiatal ember az intézi a dolgokat, segít, hogy hogy kell itt a géppel foglalkozni, de itt ember nem foglalkozik itt senkivel. Tehát itt minden gép csinál. Még a tusoló is pénzbedobálós. Látjuk, mi marad belőle. Remélem, hogy nem ázik be a gyújtás. Jó éjszakát! Ez a baj. Ennek nincs vége. A pófolyó! Még ilyet se láttam még. Fából van a vaskorlát. Berongyoltunk ott a kerítésen. Gondoltuk, hogy nekünk ez itt jó lesz. Bótól jöttünk 3 percet, még annyit se. Nem bírunk az esővel, nem bírunk magunkkal. 11-2 kilométerre vagyunk. Zsolti elhúzott szokás szerint. Nekem át kell rakni egyesbe. Ráadásul nem gondoltam volna, hogy lehet fokozni azt, hogy az emelkedőn meg kell állni az autók mellett itt az út szélén, átrakni egyesbe, de lehet fokozni esőbe, meg olyan szélbe, hogy... Benne akadj abba. Ez mint a magyar forint.
Ott járt a Babetta Adria túra. Aki erre jár, az lájkolja le. Most fényképezze le. Hí, eláztunk, még nagyon fázunk. De mindjárt nem vagyunk a tengerparton, azt megfürdünk. Kajacskáztunk. Elázott a briefkomba a forint, mondjuk az euró is. Gyógyszerkény, ruhák, kiteregetve. Bekapcsoltuk a micsodát, falifűtést, szárad a ruha, Zsoltikám éppen túlórázik a tussal, a hatalmas tenger. Megküzdöttünk ezért a részeredményért, mert ez most részeredmény. Én azt mondtam, hogy Genova az körülbelül a fele. Úgyhogy lesz még mit aprítani. Hátókarbeszerelés történt, mert egy kicsit mintha ez nekem magas. Sanremo tengerpart. Szevasz! Hogy mentetek fel oda, emberek? Oda születni kell. Francié! Itt már az olaszok franciák. Policéjék. Az már ott Monaco. Na, melyik részén vagyunk? Selfieznek a során. Ez komoly. Ó, nem kellett volna, köszönöm. Csak rámegyek már a szegély kőre. Jó, hogy. Fú, de állat. És itt jobbra az alagútnak kéne, hogy legyen. Mik vannak? Monaco. Forma 1-es pálya, alagútrész. Motorparkoló. Az uszoda. Ahhoz képest milyen pici. Ez a nagyon genyakanyar. Gyanítom, hogy nem sokára ezt le is zárják. Lehet kimenni a Box utcába. Látom, ki is kell. Reméljük, beengednek. Köszönjük szépen. Oh. Azt a életbe. Szélegyenes. Szia görbe. Ott a díjkiosztó. Itt a rajtvonal. Az első nagy kanyar. És nem bírja. Vissza kell kapcsolnom. Tedd össze magad, itt ki a monacói motoros rendszám. Hey! Akárhogy is nézzük, Horvátországból 14, aztán Bosznia 15, Szlovénia 16, Olaszország 17, Franciaország 18, Monaco 19. ország. Babettával, öcsém. Van baj. És hogy hol vagyunk? Monaco, Nizza, ez a Cagnes-sur-Mer. Aha, ezt írta föl a srác. Motoros gyerek. Leírta, hogy hol van ez a kemping. Rendes volt nagyon benne a városban.
Na jó, oké. Akkor kis szárítkozás után benyeljük a sörünket, mert vettem egy sört is, Zsoltka is. Úgyhogy Ben Hur, bonjour. Na, Isten, Babettásnak párja nincsen. Cannesba vagyunk. Cannes Filmfesztivál. Zsolti heggeszt. Nem, oda heggesztettem azt a csapot, azt elengedte. Ezt. Egyúttal együnk már. Ettől nyugalmasabb helyet nem is tudnék a kajára. A domtetőn mindig összevárjuk egymást. Csak hogy most hiába várom, nem jön. Már lövötted a sisakot, az nem jó jel. Mi a baj? Milyen ragasztó volt benne? Körbe fordul. Megpróbálom beindítani. Ó! Ez ügyes volt. Nézd ki a Trafipax. Aztán vettünk 2 vizet. Az Zsoltika meg meghúzta. Azt ecet volt. Navigálunk éppen. Lassan benzinkút is kellene. Én rábíztam Zsoltira, hogy menjen ő a telefonos navigációjával. A 2 navigáció nem ugyanazt mutatja. És 150 km-ről indultunk, egy óra múlva meg 167-en voltunk. Mentünk itt egy kört a városnál, Szent Martin, aztán rábuktunk erre a Börzinkútra. Na már megint a hülyeség. Itt fogunk éjszakázni, mire én ezt meg fejtem. T62-esen tartunk Montpellier felé. Belül van egy elválasztó rész. Nézd. Így a hely. Camping Le Botanicot keressük. Camping Le Botanic. Fölvertük a sátrat, ágyat, és várjuk az esőt. Hello. Ez itt egy állásinterjú. Mert hogy délig esőt mond. És mocskosú így is van. 12 fok. Víz. Na és a fürdők. Jó napot kívánok! Ungár is. Itt vagyunk a táblácskánál, ami azt írja, hogy Spanyolország. A kis babszikákkal. Hajrá Babetta! Espanya! Megláttunk egy följárót, föl is jöttünk rajta. Tehát, hogy nem keresnénk kempinget. Nyilván az út utáni út a jó. Sőt, hogyha az út utáni úttalan hely, az meg még jobb. Megbuduzzuk. Reggelre megmondom, hogy jó volt vagy se. Kempingbe is ugyanúgy elázunk. Csak még fizetünk is érte. Az igen. Na, hello. Gabi fiam kedves csapata. Az igen? A Palma Erdő. Ó, de jól néz ki. Haj, de jó. Kempingkeresésben vagyunk. Igaz, akkor adott Valencia. Vagyunk Valenciába. Vagy ha itt elfordulnánk jobbra? Na, vagy itt.
Bocsánat, nekünk itt kellett megállni. Egyszerűen nem megy a jel. Jaj, Istenem. Valenciába vagyunk. Úgy áll már a sátor, hogy csak úgy lóg. 2 hete, 1 napja vagyunk úton. Nem csak, hogy a tengéscsillapítóim ilyen tudományosak, hogy elkapott a gumim. Kicsit jobb legyen a motor, mert tegnap kitaláltuk, hogy valamit cseszni kell neki. Jobb volt, mint lett rajta, sőt a Zsóci be se indul. Mind mandarin, meg narancs fák. Elszik pizza estére. Azt tudom, hogy Bavettával vagyok. Azt is tudom, hogy Zsolt ott van előttem, de én mind a ketten hol vagyunk, azt nem tudom. Ha! Letértünk a letért útról is. Ez lehetetlen. Tessék mondani, merre van a Afrika? Itt van az orromba. Innen tértünk le az előbb. Nem is értem, hogy mit hatottam. Itt most nem a körforgalom szépségét csodáljuk, hanem egyszerűen nem találjuk az utat. Az meg szeméttelepi út. Na tekerd meg! Ez nem néz ki valami nagyon jó. Na, megint vissza kellett fordulni, egyszerűen képtelenek vagyunk rátalálni az útra. Őrület! Itt is voltunk már. TV 62. Innen jöttünk, oda nem menjél el. Az nem lesz jó. Honnan jöttünk? Ebből mi lesz? Albaidába vagyunk most. Valahova ízbe minden föl, valahova oda. És ezt csináljuk már órák óta. Mi akart vinni gal? A túloldalán voltunk nemrég. Lassan viszont elfogy az üzemanyag. Ha, ha! Ha még ezt tolni is kell. Azért csumán a gáz. Néha van valami jó is az eltévedésben, nem? Megy a vonat, gondolom. Helikopterrel és drónnal figyelik a motorosokat. Azért van bukéja. Belecsöppentünk a közepébe. Jó van. Na, vett a túra! De folyamatosan jövünk fölfelé. Megértem, Zsótikám. Te látod, te tudod, ha úgy érzed, gyerünk. Csak nincs még vége mindig. A helyekre hozzá a GPS, hogy Murcia előtt vagyunk egy 20 kilométerrel. Le volt zárva az út, mert hogy épül. Nem balra. Nem vették le a méretet a Babettáról. Citroen fa. Amarra Renault fa volt. Akkor Murciába vagyunk és defektet kaptam. Lett egy defekt vagy valami. Most a Gábor kikapja a kereket. Valami az. Defekt vagy valami. Vagy valami. Hát vagy kiszúrta valami, vagy a küllő szúrta ki. Ez a kettő szokott lenni általában. Az élszál a gumi is elszakadt. Meg kellett egy kicsit stoppolni. Csomagoljuk a becsomagolt gumit. Úgyis 1-2 nap múlva cserélnem kellett volna. Egy tájkép. Egy tájkép! Murciából. Ez benne egy kis spanyol levegő. Így van. Remélem hazavisszük. Legalább megkajálunk. Ami érdekes volt a kerékcserében, itt a defektben, hogy a gumi oldalát volt egy szúrás. Körforgalomban jöttem kifelé.
This is from Murcia. This is from Murcia, Estrella Levante, the factory near here. Oh, thank you. Un viaje. Pues mucha suerte. Na gyerünk Murcia! Szia! Az autópályának 2 luk van, a kisebb alsóbrendű útnak. Rendes útjuk van, bekötő úttal. Mondom, 1-es, 2-es, 1-es, 2-es. Jó, hogy van. Mi volna, nem volna. Hello! Látom fölött egy kicsit nem ragad, hogyha nem állok meg. Már nagyon kalattyol. Na nézzünk be egy ilyen lukba. Egyébként a narancsfák, amiket látunk, a citromfa erdők, ugyanígy be vannak vízrendszerölve, kint a pusztán, be is van kerítve, óriási kerítések vannak mindenfelé. Hát ez paradicsom, igen, igen. Fantasztikus, de örülök, hogy benézhettem. Azért jöttünk, hogy benézzünk. Hollandékoktól kaptunk egy söröcskét, mondták, jöjjünk ide. De amúgy is ide jöttünk volna valahogy. De azért jó esett a söröcske, jó ideg volt, jaj, köszönjük szépen. Almeria felé tartunk. Vízes, nem tudom mi ez, folyómeder, focipálya. Sorbás! Sorbás! Neve. Motorversenypálya van itt mellettünk. Almeria. Ezt azért be kell mutatni, hogy mielőtt elütnek. Na akkor indulhat a forgatás, megjöttünk. Texas Hollywood, kérem. Az anyja 700. Texas Hollywood kiírás. Fort Bravo. Kis városka megépítve. Itt forgatták a indiános kópolyos filmeket. Gyönyörű a táj. Gyönyörű. Hát ott a háttérben egy vár látszik. Így. Ott még a sátrak is látszanak. Az indián sátrak. Amott egy ilyen faluszerű történet. Őrület! Láttam már egy pár dolgot, de ezt örülök, hogy ti is látjátok. Szar kamerával, felelje meg! Ide stáb kéne. Még jó is, hogy jönnek az autók, így jobb a viszonyítás. Babetta túra! Na hát, a gyümölcsösökből sok van, a tetőkből meg kevés, a cserepekből. Jó kis szállodnak. Szerintem nem erre nincs is ablaka. Ja. Nem erről minek ablak? Ha csak nem a babettásokat akarják megnézni! Egy gyönyörű földközi tenger, és még mindig itt a paradicsomosok, meg a zöldségesek, így Spanyolba. Itt aztán aki dolgozni akar, az mögé. 2 óra hosszát mentünk folyamatosan. És csak paradicsom és paradicsom és paradicsom. Jó lett volna már végén egy kis káposzta vagy uborka. De nem volt. A babettás motyójaink bekerültek a mosógépbe. Vagyunk, Malibún. Ja nem, Malagán. Málaga. Milyen a homok állaga? Malagai tengerpart. És a babetták. Micsoda kis széljáték körforgalomba. Hát Estepona! Emberek!
Ott a bokor mellett az a hegy. Gibraltár. Gibraltár! Azt a mere basszus! Őrület! Fantasztikus! Talán még oda is érünk. A lehajtó szám a lényeg! 1101! Gyönyörű a vize! Úgy de szép! Ha-ha! Emberek! Ha-ha-ha! Meghűlök! Azt a betyár életben! Itt vagyunk Gibraltárban mindjárt, gyerekek, akkor ezek szerint még egy ország lehet. This is English Platz. English? British. Aha. Beszarás. Gibraltári repülőtér! Gyalogátkelő helye! De jó volna megcsípni egy repcsit, hogy leszáll. Identification. Do you have some? Can I see it, please? Okay. A tour, like a drive around to Europe on the bike. Europe? How come here? Yeah. Yeah. Far away, you know. Long away. Far away. Way, Morocco. Morocco. You cannot drive across the runway. You cannot drive. No. No. Igen. It's a fine. £300. Elnézést. Okay. Only for bicycles. Bicycles? You have motorbike. Motorbike cannot. Yes. No. Absolute no. Absolutely. It's a fixed penalty notice. £300. Understand. Okay. Understand. Sorry. Excuse me. I understand, but unfortunately, that's how I have seen you cameras. I have to. Akkor írja. Van egy aluljáró valahol, nem azon az aluljáron kellett volna közlekedni, de ezt már most megtudjuk, jó pénzé. Ó, de jó. És még nem értünk a végére. Megkértem az embert, hogy vezessen el a lifthoz. Mondta rendben. 21. országunk. Angol Gibraltár. Itt a háttérben a Frikácska, Zsoltikácska, Gáborkácska. És itt az Afrika túránk. Köszönjük a támogatóknak. Mindazoknak, akik itt vannak a pólónkon, ruhánkon, mindazoknak, akik régebb óta is támogattak bennünket, hogy legyen belőlünk valami. Úgy érzem, hogy lett belőlünk valami. Köszönjük szépen. Gáborkám. Gibraltári matrica. Elmentünk a rendőrségre, és mondta a srác a kapun, hogy ha nem jövünk vissza, turisták vagyunk, nem jövünk vissza, akkor ne fizessünk semmit, menjünk. Rio Jara camping. Grande borrachera. A recepción vagyunk. Mondták, hogy kérdezem, hogy hideg sör, azt mondják, van. Figyelj, gyere be a hűtőbe. Itt az állat olyan hideg van, és itt volt a sör. Nagyon jó. Jó, így bírom azért ezt a sztorikat. Nagyon jó. Jaj, mik vannak. Chaplin. Mindenütt fantasztikus, hogy itt mindenütt van, még talán ilyen odanéz ott, és mik vannak? A bentácskák.
amikkel hoztak ide bennünket, és ott van Barta Zsolt vezérkari. Telefonon intézi az életét. Nagyon jó, nagyon jó. Nagyon örülök neki, hogy ilyen jó helyen vagyunk. Reggel megpróbálom nagyon gyorsan kelni és húzni a komphoz. Sziasztok, jó éjszakát! Az osztrák testvéreink jöttek 2 KTM-mel, és lefényképeztek bennünket. Igaz, Gábor? Igaz. Itt vagyunk a hajóállomáson. 9 órakor indul a komp, és utána megyünk, Afrika vár bennünket. Érkezik a hajó, ez egy nagy katamarán, de ez borzasztóan jól néz ki. Tarifa Jet fölírású szörnyedvény bedübörgött. Elindultunk a kompra, fölfele. Ez itt az európai földrész volt. Tarifánál. És most lelépünk róla. Szevasz! Mondom, mit könnyű? Thank you. Látta, hogy öreg ember. Hola, hello. Hello, I'm Fausto. I hope you have a good trip, and I remain amazing. Also, the crew are impressed about the style, no? Also, your seat is amazing. Thank you. Enjoy. Az afrikai partra szállás. Hey. Hello! Sikerült a túránk, Afrika! Van Afrika! Szuper! Tangerben vagyunk, Tanger! Itt már a rendszámok egy kicsit mások. Afrika, ez már egy másik kontinens. Nem tudom, hogy itt hogy kell mondani, hogy Isten hozott bennünket. Welcome! Egyébként franciául beszélnek leginkább. Lesték is a babettát rendesen. Szóval, Tanger. Elértük a csúcsot. Ezzel a túrával is. Innen bármit csinálunk, az csak hozzáadódik. Csak legyen sikeres. Isten! Babettásnak párja nincsen! És ez már Afrikába. Kikompoltunk, ott a hajóállomás, gyönyörű a város. Itt vannak a motorok. Ez kérem valami fantasztikus. Egy új földrész. Afrika. Innen pusszantunk mindenkit. Szevasztok, honfitársak! Ezt csak is úgy tudtuk létrehozni, hogy ennyi sok támogatót kaphattam, és kaphatott a túra is. Szeretném felolvasni a támogatókat, elsősorban Mucsi István és Irénkét Kistelekről, akik rettentően sokat és sok mindenben is támogattak, nem csak anyagilag. Aztán lesznek olyanok is, akik réges-régen a mi túránkba adtak, hanem is sokat, teljesen mindegy mennyit, valamennyit, de adtak. Megtámogatott bennünket a Szatyma önkormányzat, a Szervánszki cukrászda Soltvatkertről, köszönjük szépen, Roller motorosból Szegedről, Horváth Péter Zalaegerszegről, végbódanokat, kuplungokat, akár babettához is csinál, sőt babettája is van neki. Volt már nálunk babettázni. Polyák Zoltán Heréd, Árpi bácsi, Árpád Illés István Nadapról, Szabó Elemér Dombiratosról, Katona Zoltán Nyíregyháza, Krausz József Kincsesbánya, Szűs József Halásztelek, Korom Szabolcs Sándorfalva, szintén babettás barátunk, Olajdepó Bencsik Kft., Bencsik 1 Kft. Szeged, a Nagy János a Zsombó, aki szokta csinálni a találkozókat, a Hegedűs Sanyiék Lippóról, az utolsó pillanatig a határon, hogy átmentünk, sőt át is kísértek, Váló István, Szatymaz, névtelen támogatók nagyon sokan voltak, és akik nem csak, mondom, nem csak anyagilag, hanem akár adományból kaptunk tőle bármit is, egy kamerát, egy kulcstartót. Van egy ilyen, hogy a YouTube Yeti Terror, nagyon aranyosak voltak, eljöttek hozzánk, megnéztek indulás előtti nap. Lőrinc Zoli, köszönjük szépen neked is.
tényleg mindenkinek, aki szurkolt nekünk. Itt vagyunk Afrikában, itt vagyunk Tangerban, Zsolcival, a két babettával. Hilton! Van itt mindenkire. Főleg, hogy babetták! Fantasztikus! Afrikában vagyunk a babettákkal! Nagyon jó! Hát ez nagyon jó! Bazársor. Csinálják a szényeget. Viszik a kenyeret. Aha, halat lehet kapni. Hülyét lehet kapni. Minden itt van valami, valahol valami, mindegy. Hát ugye ez a bazársor jellemzője nyilván. De nagyon tetszik. Nem más, mint egy rengenezőgép, és most megrengenezik a kuplunkpofákat. Remélem nem fáj neki. Hát ember, mind a két oldalnak megvan a maga zsizsikje. Amott kipakoltattak bennünket, levakartatták az alvásszámról a festéket. Legdéli pontjának a matricás táblájánál. Sevilla előtt vagyunk, 90 kilométerrel, ez szép az autóút. Na, itt megállunk egy kajsira. Nagyon sok ilyen lejáró van, hogy egyenesen szabad menni, nem lehet befordulni, de csinálnak egy befordulósávot, az irgalmatlan buták. Van, hogy nincs is bekötő, hanem csak egy ilyen terelőút, szét tudjál nézni, te birka, mielőtt átmegy az úton. Előveszem a papírt, mert hogy intézni kell a dolgokat, de nem tudok elmenni sehova! Hova bújjak? Úgyhogy még ezt kicsit fejbe kell tartsam. Milyen szép is! Don Rodrigo! Elénekelném azt a nótát mindenki örömére, hogy se villa, se kanál, se tányér, meghalok én magáért. Hol vagyunk már, ecsém, hol vagyunk? Hihi! Halló. ¿Está grabando esto? ¿De dónde soy? Jó, megkért a rendőr, hogy ha lehet, akkor jöjjünk le erre a kisebb útra. Segített elmagyarázni, hogy merre. Meg megkérdezte, hogy hol megyünk. Akkor, hogy honnan jöttünk, aztán akkor akart fejbe lőni. Azt mondja, ezek hülyék. Jó, aranyos volt, rendes volt. San Pedro. Eljöttünk a világ végére, a második olyan helyen vagyunk, ami kamubeírás volt, mint camping. Hello camping. Úgyhogy most megpróbálunk vissza kimenni a városból, hiába jöttünk be. Most ugyanott kimegyünk és megpróbálunk vadul kempingezni. Ginas a neve ennek a falucskának, városkának. Próbálunk egyáltalán kitalálni. Nem semmi. Kicsit azzal is van a baj. A Ginosnál. Na nézd. Mindig vezet be egy út. Nézzük, hova vezet ez az út. Jó napot! Jó napot! Jó nap itt! Jó napot! Szépen rendezett valami. Kamerák nem tudom, vannak-e?
Kamerát nem láttam. Kutyaházban én fogok aludni. Fügefa alatt meg a babettál. Neked meg epörfádban? Vagy neked is füge? Füge, a másik az epör, az a magas. Ez is füge. Fügefa alatt fogom alukálni valahol. Valószínűleg az ágyamat szét kell szedni, illetve össze kell rakni. Most le az eső, akkor csak magamra vettem ezt a szarzt, akkor is elázok éppen. Ki kellett pakolni mindent. Mert hogy az ágyat még eddig csak egyszer használtam okucsániba. Te hogy alszol? Én csináltam egy ilyen szélvédő kockat. Majd lebújni. Egy kicsikét szélvédett legyek. Látod? Széllel béllel. Mi baj lehet? Remélem nem jönnek. Minden rendben. Pakolunk, azt megyünk. Tudagogás! Hello, jó reggelt! Kis elektromos bringa volt. Szevasz, Dimitri! Mi van? Be kell rakni az egyes. Nekem már benn van, jaj de jó, jaj de jó. Meg az is, hogy süt a nap, jaj de jó, jaj de jó. És még nem vagyunk Portugáliában sem. Ekkora lehet ez a Camino. Nekünk elég nagy Camino, a Babetta Camino. Igaz, Babetta? A spanyol bika minden itt ott van. Nagyon-nagyon sok dombtetőn. Hello. Hello. Hola. Hola. Ecuador. Ecuador? Ecuador. Oh, Ecuadorból. Miért? Ugyan miért? Hát mert csak rajtad keresztül tudunk eljutni Lisszabonba. Inkább párhuzamosan az autópályával. Ez az út megy Portugál. Már a szalma már le van vágva. Szép kis körforgalom. Badajóz előtt vagyunk egy kevéssel. Badajóz! Ki van írva, hogy milyen folyó ez. Látjuk, hogy vasút. Ki van írva, hogy hova megy a vasút, honnan hova. Itt néztem szállást. Megnézzük, igaz-e? Buen Camino Penzione. Ez tele van. Ki se jöttünk innen, egy bácsi. Majdnem nekünk jött, és most úgy néz ki, hogy tud valamit, az már Portugáliában lesz. A bácsi föl is hívja a kempinget, hogy nyitva van-e. De rendes. 18 km, még beleférne. Nem jött össze a bácsi, mindent megtett pedig. És sajnos nem jött össze a kemping. Azt javasolta, hogy induljunk el Portugália felé, és keressünk vadkempinget. Nem akartam volna még egymás után 2 éjszaka vadkempingezni, de egyszerűen nincs kemping. Valami szálloda meg elég drága lesz szerintem. Elindultunk, ugye Lisszabon felé próbáltunk keresgetni valami vermet, aztán itt ukadtunk ki. Most itt megnézzük. Lehet, hogy jó lesz. Holland motoros barátunk egyedül jött Hollandiából. Mi meg itten beparkoltunk a leparkoltunkba. Zsoltika friss, de fiatalos. És beszállásolunk, itt maradunk reggelit kapunk. Mi baj lehet? Abban a körforgalmakban olyan dolgok vannak, hogy megállna az észhavón. Nálunk is van barackocska ám. Akadozva megy ez a pisilés. Nagyon szuper! Rózi! Ez már milyen már? De jó! Azt hittem tényleg dolgoznak. Meg tényleg róka. Meg tényleg nyúl.
Irány Lisszabon, Lisboa. Nagy valószínűség szerint ebbe húzta bele Gabi, ez legalább egy 14 centis luk. Utánfutót, fölborult, kiesett a bal kereke. Baszabad. Ebbe a rohadt lukba. Úgy megdobta. Hogy még a kerekem is kiszállt a helyéből. Látod, milyen hülye az ember, hogy azt gondolja, hogy itt az első luka volt az. Hát pedig, hogy őszinte legyek, nem az a luk volt, hanem ez. Ez a luk volt. Sikerült a manőver, megcsináltuk, vissza lehetett rakni a kereket, összerámoltam. Gurul szépen tovább, úgyhogy olyan nagy baj nincsen, irány Lisszabon, meg a többi. Lisszabon camping. Lisszabon camping, mondom még egyszer. Jó reggelt camping. Halk kopácsolásra ébredhettek a szomszédok. Kipi kopi kopikács. Úgyhogy Lisszabon camping reggel van. Hamarosan indulunk tovább. Volt egy simmering cserém, már mindent megpróbáltam. Ugye ez a kopogás abban maradjon. De hát majd most meglátjuk. Ha az se, akkor a másik oldalit is kicserélem. Ha az se, akkor így megyek haza. 2 kilométeres függőhíd. Itt maga Babettánk. Hello, hello! Iszonyat jó! Ha-ha! Azok ott igazi hajók. Ez meg egy papírhajó. Ha-ha, de jó! Azt az életben hol vagyunk. Őrület. Ez. Meg ez is. Most nem láttam, mert egy kis vonatot, kis villamost láttam. Ezen a nyompályán is az megy. Most úgy látom, hogy buszok viszik az utasokat. Sajnos, de jó lett volna látni ezt a kis régi vonatot. Egy villamos. Hát ha volna egy teájuk. Mert már nagyon hideg van. Azt nem akarunk sose odaérni. Ó, 2 kilométer. Az út vezet a nyugati pontra. Nagyon hangulatos kis kanyargós út. Vele sok minden érdekessel, meg ezzel a kis büfével. Ahol lettünk, meg ittunk egy jó teát. Európa legnyugati pontján van a Babetta! Gyerekek! Azt a életbe! Óceán a háta mögött! Egész Amerikáig! Fantasztikus, gyerekek! Köszönöm! Istenem, de jó! Ezt is sikerült megvalósítani. Fantasztikus! Ha! Ez igen! És kérem, itt van a nyugati pont emlék táblája, vagy emlék oszlopa. Ez igen. A Babettával, gyerekek. Itt vagyunk az emlékműnél. Legnyugati pontnál. Itt van a rengeteg motoros. Gábor legurult oda behajtani tilosba megint. Akartam mutatni már, csak itt olyankor nincsen, amikor kéne. A bóját.
Amelyik lapos. Ez a lapos bója. Nagyon okosan kitalálták. Kemping ez láger, a mérkerítése van. Kemping Rece Ciao, nem tudom. Nece Ciao. Na. Akkor lehet, hogy jó lesz. Parádés. Vittoria. Parádés. Egyelőre. Majd sütünk ökröt. A portás bácsi, meg kiderült, hogy ugyanúgy Okucsániban volt szolgálatban, mint a Zsolti, úgyhogy egymásra találtak, és most boldogságban. Öröm és boldogságban. Öcsém, mekkora a világ. Beszarás, komolyan mondom, beszarás. Itt várunk arra, hogy fizethessünk, mert ilyen sem volt, hogy reggel kelljen fizetni. Portócska, meg a bettácska, meg a tüdőm. Ja, jó vagyok. Ez a sor azért van, mert útfelbontás volt. Az útfelbontás elején volt egy biciklis srác, azt rákérdeztem, hello, mondom, szia. Aztán mondja, hogy Japánból. Japánból jön, Santiago de Compostellába. Babetta túra. Hogy ennek mennyi pénze van. Na kérlek szépen, olyan helyre sikerült betottyani ide. A leginkább lakókocsik vannak, hideg-meleg víz. Reflektor. Minden van, meg 2 babetta. Ez a hely, ez Esposende nevű hely. Jó volt a reggeli fizetés, mert kettőnknek volt 10 euró. Reggel 7 órakor már mentünk. Azt hittük, hogy jó lesz. De jó lett. Nagyon be van simulva az ég. Ilyenkor az ember, amikor kimegy a városból, akkor már tudja, hogy nem nagyon lesz menekülési lehetőség. Benzinkút vagy egy bolt. Minden elázik. Van itt egy hely, kérem szépen. Sobreira-ba vagyunk. Eddig bírtunk eljönni, egy 30-valahány kilométert lenyomtunk esőbe. De úgy tűnik, mintha elég lett volna. És arra várunk, ez a boltoska itt megmentse az életünket. Ott vannak a kis gépecskék. Mi meg azért ide behúzottunk. Először bebújtunk oda. Ott vannak a ruháink. Aztán mondták, hogy ki kell bújni vissza. ezt hallottam már, hogy kényszervásárló valaki. Akkor most mi is azok vagyunk, mert kényszerből vagyunk a boltba. Ami érdekes, hogy ott is, meg itt is mindenütt van egy sorszámkiadó berendezés. És azzal lehet valamit rosszul csináltam. Nem tudom. Valamit rosszul csináltam, biztos. Rám szóltak, hogy irgum-burgum. Pénztárakhoz nem odaállunk, mint a virkák, hanem írja, hogy 9-eshez lehet menni. És akkor elballag a 9-es pénztárhoz. Eszméletlen. És 9-es kaptuk. El oda 9-eshez. Haha, nagyon jó. Szakítottunk sorszámot, hogy kijöhessünk a boltból. Ha-ha-ha! Idióták. Egyre több a Camino-t teljesítők száma.
biciklivel is, gyalog is, babettával. Kérem, ez a hely már foglalt. Hello! I am photo! Hello. Where are you? Turkey. Mit? Türkiye. Török, Turkisztán. Hungarian. Törökök. Hello. Caminho. Hello. Borzasztó meredeken jöttünk föl. Innen nem látszik, de nagyon. 98 kilométerre van még Santiago de Compostela, de gyönyörű az a hegység. Ott lenne a város. Gábor éppen memóriakártyát cserél. Iszonyat nagy emelkedést nyomtunk El Camino-t. Ez kemény volt. De mi is kemények vagyunk. Gyönyörű a kilátás, rettentő szép. Mi a neve ennek a kószerájnak? Monte de Guzzo. Magyar zászlót nem látok. 10-es pavilon arra befelé. Úgyhogy az utolsó pillanat után reggel 7-től este 8-ig voltunk már ma szolgálatba, meg a babetták. Ez valamiféle sportközpont lehet. Itt kaptunk 30 ercsél szállást, 2 személyre 37. Az nagyon jó, ám? Vaságyakkal. Bárhova fekhetünk, úgyhogy szuper királyság van. Úgyhogy én majd berendeztem a konyhát. Úgyhogy nagyon soká valamit eszünk. Éppen, hogy csak sikerült beszakérteni, sehol nem volt szállás. Hú, nagyot mentünk a városba. Santiago-t legalább bemotoroztuk. Találkoztunk mindenhol. Még a templom háta mögötti menedékhelyet is megpróbáltuk. Azt mondta az ember, hogy ottan ilyen nincsen. Fantasztikus emberek. Santiago de Compostela, Szent Jakab templom, katedrálisa. Köszi. Rengetegen fotóznak minket is. Hello. Thank you. Hát igen, ez csodálatos. Ó, Istenem. Hihetetlen. Akármilyen az időjárás is, itt vagyunk. Hihetetlen. Eszméletlen. Nagyon-nagyon jó. Pedig ez a tervben még nem is annyira szerepelt. Abszolút bónusz málusz. Hát ez csodálatos. Na most mindegy mi van. Ha esik, ha fúj. Hát igen. Beültünk egy reggelire, mert hogy úgy gondoltuk, úgy láttuk, hogy a felhők nem nagyon osztanak szét, és abba beleindulni úgy, hogy mindenünk vizes, az egy kicsit felhőtlenség volna. Már most annyira nem bízunk az időjárásban, mint régebben, úgyhogy lehet, hogy visszamegyünk a szállásra. Ez biztos. Én nem tudom, mi van itt, milyen rokkant emberek vannak, de itt mindenki bottal jár. Már egy órája jövünk, már 30 kilométer megtettünk, rengeteg zarándoklót láttunk. A kamionősök azok így jönnek az út mellett, és akkor így. Jön a Zsolti. Ennyit ez egy kis tuning, meg a 3 foggal nagyobb hátsó fogaskerék.
Kapaszkodósáv megszűnik, tekerjed! 19, 18, ott a tető 17, nem ám földrengés van, hanem tekerem a tekernivalót. Sziasztok! Aranyostan! Hungria! Hungria! Ciao! Bujkálnak előfelé az ember. Ja! De jó pofák! Nagyon bírom őket. Mert itt járt a Bavetta Adriatúra. Hello, hola! Where are you from? Mallorca! Aztán gratulálok! Szuper! Kérdezhetném az összes többit, mind olyat mondana, hogy a fülem ketté áll, nem érted? Az a kis különbség. Nem mondom, hogy örülök. Szeretlek, Zsolti! Szóval sokkal és még sokabbal jobb lett volna, hogyha közelazonos gépekkel jövünk, közel ugyanott, ugyanazt a végét szívjuk a dolognak, jót rögünk egymásra, hogy mekkora marhák vagyunk, és sokkal nagyobb az összetartás, nincs ilyen szarakodás, mint ami most ebből. Jó, lehet én miattam persze, hogyne. Elmegyünk versenyezni, a te géped jobb, te Bavettád jobb, akkor ügyesebb vagy több pénzed van. De ez nem versenyről szól, apám. Már most egy hónapja úton vagyunk, és itt a kis dolgok azért nagyra nőnek sajnos. Jók is, sajnos a rosszak is. Nem annyira rossz, de kellemetlen, de nagyon kellemetlen. Két elektronika tönkrement. Ez a harmadik, ami belemegy. Bavetta elektronika eladó! Ahó! Senkinek nem kell. Eljutottunk az északi partra. Most már ugye látod a napot. Mögöttünk van, keletnek tartunk. Mellettünk van. Ha igaz, akkor az óceán. Mellettünk házak vannak. Újra zöld lett minden. Megjöttek a fák, megjöttek a zöld növények, megjöttek a tehenek. Nem voltak eddig. Most már jó, hogy vannak. Jaj, de jó neki. Barta! És mi van kiírva? Műveles! Már nem kéne belemenni abba az uhéba. Hotel Restaurant El Capellán. Megvárjuk a Zsoltikát, és ha ébred, azt visszajön. Megnézzük. Nem kéne sátrazni. Az igen. Amúgy gyönyörű hely. Az annyi szép híddal. Amúgy gyönyörű háttérfelhőkkel. Na kérem szépen, úgy néz ki, hogy sikerült történet. Az ott Navia. És azok ott a Bavetták. És azok ott a barátaink, akik miatt nekünk most el kellett ide menekülni. Nem biztos, hogy esett volna, de ha még menjünk egy 10 km, szerintem belementünk volna.
Halló. Hát ez gyönyörű. Ez gyönyörű. De én tudom fokozni egyébként, megmondom őszintén. Méghozzá úgy, hogy beletesszük a babettát. Itt fogunk aludni, ez egy El Camino szálló, vaságyas történet. Egy szobával beljebb, ott talán mintha a nők lőttek volna. Itt a recepció kint. Recepció. Kint vannak a motorok. És itt van a konyha. Alig jöttünk egy kilométert. Ez gyönyörű. Hát mennyire látszik, mennyire nem. Azok ott nagyon úgy néz ki, hogy havas hegyek. Őrület. Marha jó. Hú! Jó reggelt. Ribassella mellett. És jönnek az emberek, jönnek és jönnek. Ez komoly. Idősek, fiatalok, legalább annyi idős van, mint fiatal. Ringások. Ez is kamerázok. Gyerekek! Ez egy olyan összetartó erő, egy olyan hihetetlen dolog ez az útvonal. Fiatal lányok, hát hallod, nekivágnak, végigcsinálják. Mik vannak? Milyen emberek vannak? És át is megyünk a 24 lukú hídon. Ott voltunk az előbb. Ringások. Hello! És bukkanó! Bukkanó zebra! És bukkanó zebra! És bukkanó zebra! És bukkanó zebra! Bukkanó zebra! Bukkanó zebra! Északon, délen, keleten és nyugaton, ezért én most elkeresztellek spanyol zebrának. Te vagy itt a spanyol zebra. Innettől kezdve. Isten éltessen. Tehát, hogy hívják ezt? Spanyol zebra! Őrült nagy buli van. Rengeteg fiatal. Hello! Lén ott a tengerparton, itt végig. Nem tudom mi van. Oh! Mondjátok azt, hogy Babetta! Babetta! Oh! Szavaztok! Go! Megyünk! Hát szerintem ez még innen is látszik ebből a kis akciókamerának a képéből, hogy ez egy akkora beach, hogy ez valami eszem ment.
Mindez Bilbao mellett. Santona. A traktoros is Santona. Mekkora kószeráj ez. Akkora egyesünk volt, hogy faladta a másikat. De gyönyörű hely. Azt a betyár mindenütt. Itt Bilbaónál fogunk kempingezni. Idáig jöttek át Spanyol másik végéről, oldaláról a Dudás, Gabi Dudás Zoli páros Mohásról. Dudásék. Zoli. És ha igaz, itt vannak már a kempingbe, várnak bennünket. Végre már magyar szavakat fogunk hallani. A más szájából is, hogy ilyen ipari övezetekbe jöttünk. Jöttem rá, hogy lehet, hogy szombat van. Rohadtul be van zárva minden. Ottan az óceána. A daruk mögött. Most jól látszik, jó van. Próbáljuk becsekkolni a helyünket. A kemping Szopelanában vagyunk, ember. Köszönjük szépen. Hello, Dudásék. Ott a néz, kávé. Na, neki lódulunk. Jó korán van reggel. Fél 8 körül van az utolsó kempingbe jöttünk el, könnyített súlyjal. Hát fölfelé jövünk 34-jel. Jaj. Spanyol zebra. San Sebastián 80-ra van, és szemelkél az eső, ilyen ködös. Hát majdnem eső már. Aranyeső, újjon rá. És jó nagy emelkedő, jobban bírja azért, hogy nincs akkora súly. Legalább nem esik az eső. Na jó, visszhangzik. Mindig szoktunk tudálni, meg üvöltözni. Azt a világhírű versenyt Rodrigo Ramírez vezeti, de csak fej mellett mennek egymástól, pár század másodperc választja el őket. Erre vártunk körülbelül 10 percet. Na, azt azért hajtottatok ennyire? Nem szabad. Annyira megtetszett a víz nekünk, hogy valaki szépen megrajzolta a víz alatt térképet. Gyönyörű, Debra nevű helyen vagyunk. Könnyített szereléssel azért kicsit jobban szalad ám a gépjármű. Nagyon örülünk neki. Egész nap, jó vasárnap van, egész nap bringások közt hajtottunk. Mutatnám, hogy gyönyörű szép helyek vannak ám. De ha nem süt a nap, akkor esik az eső. Hogyha jó menne minden, akkor valami elromlik, nem jó megy a motor. Ha a motor is jó, süt is a nap, akkor bicikliseket kell megvárni. Akkor azért nem haladunk. Mindig van valami. Egyszerűen már annyi minden megértünk, hogy adj már egy halatot nekem is. Ne kelljen már kérni. Pilótáknak pilótakex. Így még nem szurkoltam bicikliseknek. Talán csak, hogy gyertek már, bakker. Helikopter megjelen. És a Rodriguez most is az élen van. Rodrigo fütty. Nem baj, benne leszünk a tévébe. Az is valami. Hopp. Második adag. Újabb adag várakozás volt bringából. Ez az északi part, óceán partjának, a Spanyolországnak. Hát ez nagyon jó, nagyon szép, nagyon tetszik.
Elég sok körforgalom közepén kis hajók vannak. Valamiért. Hát nagyon jó, nagyon hangulatos, nagyon szép. Ezt babettával megjátszani. Nagyon jó, nagyon bírom. Hát ezért kellett volna egy forgatós táv, aki jó kamerában, jó helyen van, jó időben. Jó időben! Ja, hát igen, jó időt, ezt nem tudom garantálni. Ez a sok minden szép hely, Zarautz, bocsánat, nem én találtam ki, Zarautz. Nem én találtam ki úgy, mint a spanyol zebrát. 136 kilométert jöttünk és még mindig esik. Hogy lehet ezt így kifogni? Nem hiszem el. Ez nem volt egyszerű. De még egy ilyet csinálni kell. Vagy be kéne fordulni. Kirone. Körforgalom, bal 8-11. Én nincsen. Nem biztos, hogy jó. Na, akkor nézzünk térképet. Itt a folyó közepén a határ, innen francia. De jó. Bocs. Bocs. Kérünk engedélyt fotózni. Franciaországba léptünk. Őrület! Spanyolországot körbekavartuk. Szeva babetta. Mit szólok én ehhez? Bayonnéba vagyunk. Bayonne. Szűz Mária templom. Ember. Ide eljutottunk. Franciaország. Bayonne. Beülök, csak felveszem az eseményt. A világjárok. És pálmafás kép. Helyzetjelentés. Akarsz még babettázni? Nem akarok babettázni. Nem akarok. Hazafelé tartunk, már jöttünk 1000 kilométert, és kétszer sütött ki a nap fél órában. Azért ez már pufa kell. Sziasztok! Szia! Jó utat! Hello! Jó kép! Africa Tora!
Gratulálok! Megérkezett az Afrika túra. Na és ezennel az Afrika túra véget ért. Szia! Befutottál! Jól lakott. Van itt egy hely? Van. Most. Délvidéki motorosok Babettán vártatnak. Bosznia kanyargós útjai hegyek között szágulnak. Bokkucsani régi katonás emlékek. Babetták zúgnak, a motorok énekelnek. Délvidéki motorosok bátrak és kemények. Monatói forma egyes pályán, babettázás emléke. Bosznia, Genoa, Monaco, Barcelona, Almeria, Gibraltár szorosánál Marokkó felé mennek. Barcelona napsütése alatt Szent Családtól nyaralok, Almériától Murciáig paradicsomfóliák sorakoznak. Babetták zúgnak, a motorok dübörögnek. Délvidéki motorosok bátrak és kemények. Babettán is megállnak a hegyek tetején. Bosznia, Genoa, Barcelona, Almeria, Gibraltár szorosán át Marokkó felé mennek. Oda! Oh, yeah! Naplementében száguldanak a babetták fényében. Csillagok ragyognak az égen, sivatagban táboroznak. Tűzmellett meséket mesélnek, kalandjaikkal felelevenítik. Délvidéki motorosok örökké emlékeznek. Délvidéki motorosok bátrak és kemények. Babettán is megállnak a hegyek tetején. Bosznia, Genoa, Barcelona, Almeria, Gibraltár szorosán át Marokkóba értek. Végre elérik Marokkót, de fáradtságot nem ismerve. Újra babettáikra pattanak Irány, Portugália. Kabodorok a sziklás partjai, Európa legnyugati útja. Babetták pihennek, a motorok el